Ma összeszedtem pár dolgot a 2025 karácsonyi Meta hirdetésekhez, top tippek. Itt láthatjátok a háttérben. Az egyik legfontosabb, hogy az Advent Plus az igazából lényegében egy szívás, úgyhogy csak óvatosan kezeljétek. Attól függetlenül, hogy az AI-a menü nem biztos, hogy az a legjobb, főleg nem a magyar piacon. Illetve kezdjetek korán, ami azt jelenti, hogy kezdjétek el feltölteni a töltsért, mert ilyenkor hatalmasan nagy a verseny, és a remarketingnek nagy értéke van, illetve emellett a Reelsek a királyak továbbra is. Nagyon sok videót kezdjetek el gyártani, már most, ha még nincsenek készen, akkor ha még csak most kezditek el. Legyenek vertikálisak ezek a kreatívok, és jobbak el egy-egyes is legalább, de inkább a vertikálisra próbáljátok meg fókuszálni, figyeljetek a szép zónokra, illetve készüljetek arra, hogy a CPM az emelkedni fog rendkívül, illetve ha már CPM, lássatok megfelelő adatokat folyamatosan, az oszlopokat nyugodtan állítgassátok át magatokat, és nem mindig a legolcsóbb kattintás a legjobb. Illetve figyeljetek arra, hogy hogyha már nem az a legolcsóbb a kattintás a legjobb, akkor figyeljetek arra, hogy ne kattintásokra optimalizáljatok, ne hivatkozás kattintásra, sokkal jobb megoldások vannak, illetve legalább 3 hirdetést rakjatok bele minden egyes kampányba, hogy normálisan be tudjon tanulni az algoritmus.